is 27-es. Kihez? Kihez? Kit nem etett a mama? Te ki vagy, drága? Hogy nézzem a fűszámodat, 11-eske. Téged szeret a mama. Te nem kapsz. Huszonheteske. Kis 27-es. Kis 27-es. Hol a kis éhes, bocsi? Ki éhes? Kit nem etett a mama? Kit nem etett a mamia? Hol van a kis éhes, bocsi? Ki nem kap enni? Ki nem kap enni? Na? Hoppa! Kis 27-es. Hol a 27-es? Te vagy? Te vagy 27-es? Gyere! Gyere, drága! Gyere, életke! Gyere! Hoztam neked reggelit! Gyere csak! Tizennyolcas, 27-es. Hát lopkodunk mástól, én meghozom neked a 2 litert. Mert te már eszel a mamitól. Jaj, de ügyes. Jaj, de ügyes. Eszik a mamitól. Van-e ott elég tej? Jó van, életke, ha úgy gondolod. Nézzük már meg, hogy van-e alatt egyáltalán. Csöcs. Ó, életkém, ott csöcs sincs, abbú, mit teszel? Semmit. Kis farka sem mozog. Hát, drágicám, abbú, nem fogsz jól lakni, jobb, ha ide jössz. Aha. Lögdössük. Nincsen tej. Lögdösöd, nincsen neki elég tej benne, nincs. Babuci, gyere! Baba, gyere! Baba, gyere! Gyere, életke, gyere! Itt van neked! Gyere, ebből jön te! Gyere, kabbe! Úgy, ügyes vagy! Jaj, de ügyes valaki, na, kipótoljuk a pótmama tejét. Mert ha meg megiszod a másik bociét, akkor még neki nem lesz. Jönnek az érdeklődők. Mi történik? Figyelnek, mi van? Nem esik bántódása a bocikának? Mert akkor aztán annyi. Na, pöttömke, jó lenne, ha elmenni mögülem. Rodeó, reggeli rodeó. Kicsit figyelünk jobbra-balra is. De ők szelidek, velük nincs baj. Ők nem támadnak. Azért, mert féltik a borjút. Pöttönke gyönyörűen eszik. Két litert hoztam most neki. Az egy és felett már azt keveselte tegnap este is. Tejpor meg víz. Speciális tejpor. Mindjárt megissza, már alig van benne, meg se áll. Akkor mozgatja egy kis farkincáját, ahogy a kutya szokta, ilyenkor megy a tej, ilyenkor örül, jól lakik. Na. Fejjebb emeljük. Meg
legyen az igazi csöcs illúziója. A plastik csöcsnek is. Engedünk bele egy kis levegőt. Bele szívódjon oldalt. Még mindig figyelnek. Kicsi is figyel. Kis 17-eske. Tájékozódik. Mama büfé van-e oldalt. Reggelire. Szimatol. Van neki még alszik, szendereg, kis 20-aska. Neki még nem kezdődött a nap. A másik oldalon a bika eszeget. Tegnap este oda ment át a bika alá szopni, szegény, kevés volt neki, amit hoztam. No, mindjárt bemegy, de ügyes valaki. Nagyon ügyes. Nem simogatjuk, nem szeretgetjük, mert akkor jönni fog utánam. Hoho, rodeó. Ha megitta, gyorsan el kell szaladni. Ahó, ez is kevés volt szinte. Kiürült a plastik csecs. Na, akkor futás. Igen, ez a probléma, hogy jön utánam. Ez nem kéne, hogy jönjön utánam. Maradj, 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 jó.